amikor az egyetemről kikerültem, akkor három dolog volt nagyon fontos a munkahely választás során. Az egyik az, hogy olyan helyen kezdjek el dolgozni, ahol magas szakmai színvonal mellett tudok én fejlődni. A második az volt, hogy legyen olyan kutatási lehetőség, olyan tudományos munka, amiben részt tudok venni. És a harmadik az volt, hogy az emberi oldala is meglegyen, tehát az emberközpontúság, az egymással való kollegiális viszony meglegyen. A korányiban ez mind megvan. Fél évig voltam otthon, gyerkőccel, igyekeztem kihasználni az otthon töltött időt vele, most viszont meg akkor teljes értékű orvosként visszatérni, így, hogy már óvodás. Két és fél hét múlva fogok kezdeni először, úgyhogy a munkába visszaállástól egyelőre eléggé rettegek. 2019-ben gyakorlaton voltam a bronchológián, minden tüdőgyógyásznak kötelező idejönni gyakorlatra. Aztán egy véletlen folytán az egyik kolléganő innen elment, és én megkérdeztek, hogy maradnék-e a helyén, és igazából csak akkor gondolkodtam el rajta, hogy ez nekem mennyire tetszik. A helyismerettől kezdve az informatikai ismereteken át elég sok mindent fel kell majd frissítenem a visszatéréshez. Tehát ott szájjal léptem meg, hogy itt mennyi újítás történt most már külsőre is. Belsőleg nekem mindig is szimpatikus volt a vezetése. Az az igazság, hogy én azt mondtam, hogy ha Magyarországon egészségügy, akkor csak a korányi, én nem más kórházban nem szeretnék átmenni. Nemrégiben a bronchológiai ambulanc egy teljes körű felújításon esett át, úgyhogy most már ez egy európai szintű, nagyon modern ambulancia lett a mai napra. A betegekkel nem csak belgyógyászatilag tudok foglalkozni, hanem az egész diagnosztikán, az egészen végig tudok velük együtt menni, és ez az invazív vizsgálat egyébként nekem úgy nagyon megtetszett. A közelmúltban csináltam egy gyors felmérést az intézetben dolgozó fiatalok között, hogy számukra milyen az ideális munkahely, hogy mi az elvárásuk az ideális munkahelyel kapcsolatban. És az volt a nagyon érdekes dolog, hogy amellett, hogy nyilván mindenkinek fontos volt az, hogy magas szakmai színvonalon működjön az ellátás, legalább ilyen fontosnak tartották azt, hogy egy jó csapatban dolgozzanak, és egy jó hangulatú környezetben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez mindenképpen jelentőséggel bír. Országos Korányi Pulmonológiai Intézet országos intézet lévén mindenképpen szerepet kell vállaljon a kutatások terén is. Már csak azért is, mert ugye nyilván, hogy a betegellátás az egy nagyon fontos része az intézetnek, de éves szinten itt megfordul több mint 8000 tüdőrákos beteg, aki úgymond indirekten egy potenciált is biztosítanak bizonyos kutatások létrejöttéhez. És én úgy gondolom, hogy ezt a potenciált, ezt a lehetőséget mindenképpen ki kell aknázni, mindenképpen élnünk kell ezzel a lehetőséggel, hiszen ez nem csak Magyarországon, de Európa szinten is egyedülálló, hogy egy intézményen belül ekkora mennyiségű beteg megforduljon. Vannak más kutatóosztályok, de olyan kutatóosztály, aminek egy ilyen bázisa legyen a háttérben, egy ilyen beteganyag úgymond, ilyen kevés van az országban. Nem régóta dolgoztok velünk, ugye? Néhány hónap az egész. Pontosan mennyi? Én szeptember 1-én kezdtem. Nyilván a gyakori betegségekkel már szereztetek tapasztalatot, nem? Igen, tehát ha másképp nem, akkor ügyeleti ellátás keretében. A cisztes fibrózis az egy ritka betegség, de ti olyan speciális helyzetben vagytok, hogy akár ugye az osztályotok az akut felvételben részt vett. Tehát, hogy őket is láthattad, de COPD-s betegeket biztos, hogy nagyon nagy számban. Egyre többen vagyunk fiatalok, ami tehát egyrészt azért is pozitívum, mert egy pici frissességet hozunk az intézet életébe, és
velünk talán megmarad ez a kontinualitás, tehát hogy ezt a mentalitást, amit a szakmai előjáróktól megtanulunk és átveszünk, ezt bízom benne, hogy ezt mi tovább is tudjuk vinni. Ezt nem lehet másképp csinálni, alaposnak kell lenni, és ezt szeretném én magamtól elvárni majd 20 év múlva, hogy visszatekintve azt mondjam, hogy mindig alaposan jártunk el, mindig a lehető legjobbat hoztuk ki az adott kutatásból, mindig a lehető legminimálisabbra csökkentettük a hibáknak az előfordulási valószínűségét. A kutatásnak nagy felelőssége van, mert ezek a közlemények, amik megjelennek, ezek majd a jövőben guideline-ok alapjaiul szolgálhatnak. Ha most itt vagy valamit rosszul csinálunk, elrontunk, nyilván a hiba az mint minden szakterületben itt is benne van a pakliba. De ezt a hiba lehetőséget kell mi lecsökkentsük a minimumra, azért, hogy majd, amikor egyszer erre guideline-okat alapoznak, és tényleg több százezer betegnek a sorsát fogják ezekre az eredményekre alapozni, akkor majd tudjuk azt mondani, hogy alaposak voltunk, és biztos, hogy mindent jól csináltunk. Ha a kollektíva olyan, hogy jó a hangulat, és jó ide bejönni dolgozni, az a betegek is csak az előnyére válik, és ez biztos, hogy érzik. A magasabb főorvosok és a többi kolléga is minket alapvetően első perctől kezdve csapattagnak néz, úgyhogy szerintem a legfontosabb ez, hogy meglegyen nyilván a tisztelet is, és a csapat szellem. Ide a Korányiba, két kisgyerek szülése után. Nagyon változatos élet van itt a Korányiban. Engem a Zsirai Miklós főorvos úr vezetett be az interstíciális tüdőbetegségek világába. Tapasztalt kollégák számára is kihívás ezt a betegséget egyáltalán felismerni, diagnosztizálni és kezelni, és ez egy csapatmunka. Úgyhogy erre a csapatmunkára jött létre 2015 májusában az úgynevezett ILD-team. Itt a Korányiban az országban az elsők között. Itt az intézetben a tüdőgyógyászok mellett a társzakmákra is nagy feladat hárul a tüdőbetegek ellátásában. Ezeken a területeken is vannak fiatalok. Itt állunk például a mellkassebészeti osztályon, ahol egyre több fiatal rezidens csatlakozik a munkához, és ezen kívül az intenzív osztályon és a radiológiai osztályon is vannak már rezidenseink. 3,5 éve dolgozom az Országos Korányi Pulmonológiai Intézet mellkassebészeti osztályán rezidensként. Nagy öröm a tüdőgyógyász kollégáinkkal együtt dolgozni, sokban segítenek nekünk a műtéti előkészítésben, és nagyon gyakran a műtét utáni rehabilitációban is ők azok, akik mellettünk állnak. Nem csak ők az egyetlenek, van az anesteziológiai osztály is, akik nélkül a műtéteink nem lennének elvégezhetőek. Azon kívül együtt dolgozunk a kutatócsoportunkkal, ahol mindnyájan lehetőséget kapunk PhD megszerzésére. Körülményeink nagyon jók, európai szintű felújítás ment végbe az intézetben, úgyhogy maga az infrastruktúránk és a felszerelésünk is korszerű. A tüdőgyógyászat az egyik legszebb területe az orvoslásnak. Már csak azért is, mert hogy van mindenből egy pici a szakmában. Tehát van benne egy pici invazivitás a bronhoszkópia és a mellkascsapulás kapcsán, van benne egy kicsi belgyógyászat, egy kicsi izgalom a ritka betegségek, tehát ritka tüdőbetegségek kapcsán, van benne egy pici radiológia, egy kicsi sürgősségi ellátás, mondjuk így a non-invazív ellátással kapcsolatban, egy pici krónikusabb ellátás, tehát ilyen hosszabb távú betegvezetés, akár a tüdőtranszplantáció, a tüdőonkológia, az asztma ellátás kapcsán, és egy picit krónikusabb, hosszabb távú ellátás a légzésrehabilitáció és akár a hospice ellátás kapcsán. Ezt a maszkot fogjuk felhelyezni, nyomni fogja majd az arcát. Azt mondja, hosszúra képen. Állára helyezzük, orrára. Ezt ráhúzunk az arcára. Nagyon tetszik nekem, hogy non-invazív osztállyal is rendelkezünk. Itt már egy kicsikét a kritikus állapotú betegeket, amikor még a helyzet
engedi, és nem az intenzív osztályos ellátás szükséges. Ez nagyon nagy kihívás, hogy itt még van lehetőségem nekem is beavatkozni, annak ellenére, hogy én nem vagyok intenzíves orvos, és ezt már az elejétől kezdve abszolút nyitottak a kollégák is, hogy ebben próbálnak minél inkább tanítani. A Korányinak a megítélése az jó, és egyre jobb, már csak abból a szempontból is, hogy jelen vagyunk a tudományos életben, illetve azt is hozzátenném, hogy nagyon sok hazai és nemzetközi kollaboránssal működünk együtt nagyon szorosan. Tehát, hogy a kutatások javarésze kollaborációs alapon működik úgy, hogy most már eljutottunk arra a szintre, hogy a Korányi ezekben a kutatásokban, mint koordinátor vesz szerepet, vagy mint vizsgálatvezető. Tehát túljutottunk azon a lépcsőfokon, hogy a Korányi, mint egy beszállítóként, idézőjelben beszállítóként szerepelt az ilyen nagy kutatásokban, hanem most már nyugodtan elmondhatjuk azt, hogy a Korányi tumorbiológiai osztálya, illetve a tumorbiológiai tanszéki csoport a Semmelweis Egyetemmel vezető szerepet vállal ezekben a kutatásokban. Én nekem nagyon pozitív egyrészt egyetemről kikerülve nagyon új korterembe beesni és betegetett. Más az, amikor nincs felelősség, és az egyetem után az embernek ez a nyakába szakad. És én itt abszolút támogató közeget találtam, tehát a kollégák részéről is már a legelejétől úgy éreztem, hogy biztonságban vagyok, hogyha bármi probléma van rájuk, számíthatok. Kutatástól kezdve, tehát akár, aki szeretne előrelépni, nagyon sokan vannak az intézetben, akik PhD fokozattól kezdve külön egyéb kutatási területekre is tudnak szakosodni, tehát ezt az irányt is abszolút hagyják kibontakozni, illetve most már mondhatom, hogy a gyerekvállalásban is támogatóak. Ha vannak olyan szakmai vezetők, akik az új lehetőségeket megtalálják, és megtalálják a módját annak, hogy ezek a terápiás lehetőségek bekerüljenek ide, akkor teljesen mindegy, hogy mi Amerikában szeretnénk beteget ellátni, vagy Németországban, vagy Magyarországon, ez valahol rajtunk is múlik. Az intézet folyamatosan fejlődik, és az, hogy egyre több fiatal jön ide dolgozni, én azt gondolom, hogy az is azt bizonyítja, hogy ez egy jó és élhető munkahely. Egyelőre nem gondolok arra, hogy elmegyek innen. Nyilván a jövőt senki nem tudja, de most 6 éve dolgozik itt, és még azt látom, hogy nagyon sok mindent össze tudok itt szedni, mint szakmailag, úgyhogy... És ha jön a fehér lovon a királyfi? Ő már megjött, és ezt el tudja fogadni. Hát nyilván most tervezzük majd a családalapítást is, az az időszak nyilván ki fog esni, de ide szeretnék majd utána is visszajönni. Mindenképpen büszkék vagyunk rá, hogy korányisok vagyunk, illetve hogy ezen az osztályon dolgozhatunk. Nagyon sok embernek az összetett munkája vezetett oda, hogy ez most itt megvalósulhasson. Tehát ez nem egy-egy személyes szakma, semmiképpen sem, hanem nagyon sok ember, nagyon sok támogató. Nem csak anyagilag, de tanácsokkal ellátja a fiatalabb kutatói generációt, amik egy olyan alapot képezhetnek nálunk, amiket a jövőben majd kamatoztatni tudunk. Így gondolkozok legalábbis, hogy kutatói fejjel, kutatói szakmában és a Korányiban mindenképpen. Igen.